Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el ez a személy, akire éppen most gondoltok. Az elmúlt hetekben, ahogy szoktam, 3 különböző kártyából 3-3 lapot kérek. Az a kérdés, hogy mit nem mond el ez a személy, miről nem beszél, pedig szíve szerint mondaná. Szóval mi az, amiről nem beszél? Az, akire gondoltok. Így, ez az első. Aztán nézzük a másodikat, hogy ebből mi jön. És akkor lássuk a harmadikat. Mit mondana? No. Hát úgy látom, hogy megérkeztek a lapok, méghozzá az elsőből jött a kelyhek 10-es, a szerencsekerék, és az igazságosság lapja. Lehetséges, hogy ez az illető a családi mintái fogságában van. Erről nem beszél, mert hogy nem is biztos, hogy ő ezzel tisztában van. Azzal van tisztában, hogy ő neki végtelenül fontos a család. És ezzel nagyon-nagyon jó, hogyha így érzi, de nincs tisztában azzal, hogy miért akar ebből menekülni, miért fontos neki az, hogy forduljon már a sorskereke, és az igazságosság, az isteni igazságosság végre az ő életébe is megérkezzen. És ebből a 2 lapból gondolom, hogy ő neki a családi mintáival van problémája, nem magával a családdal. Az nagyon fontos neki. De ha azt szeretné, hogy ebben valami változás történjen, méghozzá úgy, hogy az valamiképpen az égiek igazságosságán szerint, akkor ott valami sokkal hátrébb, vagy mögötté lévő dolgokról van szó. Tehát nem az a családi, mindennapi családi megélés, szokás, hogy kiviszi a gyereket óviba, iskolába, meg hogy mit vásárolunk, meg mit teszünk, meg hogyan, hova megyünk. Tehát nem erről van szó, az a komfortzónához tartozik, és itt azért mondom, hogy itt szerintem a családi mintákról, a hitrendszerekről lehet szó, vagy pedig olyan megélésekről a családon belül, amelyekkel ő nem tud azonosulni legbelülről, hanem csak azért, hogy ő a családhoz tartozik, ezért azonosul. Tehát fölvesz egy olyan mintát, amelyiket mindenki csinálja, de ő valójában nem szeretné azt csinálni. És határozottan azt érzékelem, hogy ő abban reménykedik, hogy az égiek, a sors, az univerzum lép valamit, besegít valamit, és valamiféle olyan dolog történik, amivel végre ő is egyet tud érteni. Ez az ábrázolás, ez a kiegyensúlyozódást mutatja, tehát, hogy
a, amit ő a családtól szeretne, az egyensúlyba kerül végre azzal, amit ő magában szeretne. Tehát, hogy oké, hogy a családnak van egy ilyen elvárása, de őnek is lenne egy másmilyen. És hogy mi lenne, hogyha az az elvárás, az övé is valahogy érvényre jutna. És itt azt érzékelem, hogy ő ilyenfajta változásban reménykedik. Ez jelentheti azt is például, hogy neki van egy családja, aki azt mondja, hogy a mi családunkban nem szokás mondjuk elválni, a mi családunk, vagy ebben a családban így szokás élni, ebben a családban szokás megünnepelni mindig mindenkinek, a távoli rokonoknak is a névnapját, és akkor összegyűlünk, de ő valójában nem szereti azokat a távolabbi rokonaikat, mert ő mondjuk más, ő előtt ettől a családtól, és neki mások a fontosak. Nagyon gyakran előfordulhat ez olyan esetben, amikor egy-egy gyerek például nem illik abba a családba, ahova születik. Érdekes mód több ilyennel találkoztam az utóbbi időben, hogy elüt a testvéreitől valamiképpen, és ő nem tud azonosulni azokkal a mintákkal, amivel a többiek meg nagyon jól el vannak. Például, amit mondtam az előbb példaként, hogy ilyen nagy családi rendezvényeket tartunk, összeül a rokonság, az unokatestvérek is, és minden szíre szóra buli van, ő viszont lehetséges, hogy sokkal jobban kedvelné a könyveket, az egyedüllétet, a magába fordulást, de ezt nem teheti meg, mert nem engedik meg, hát ebben a családban nem ez a szokás. Persze lehet, hogy nem ilyenről szeretne beszélni ez az illető, de az is lehet, hogy igen, tehát hogyha egy ilyen valakire gondoltál, akkor lehetséges, hogy egy ilyenről van szó. De olyan is lehet, hogy arról nem beszél, hogy valaki, hogy mennyire szeretné, hogyha őt befogadnák egy családba, a te családodba, mennyire szeretné azt, hogy neki végre olyan igazi családja legyen, amire ő mindig is vágyott, és ne ez a látszat család, ahol csak azért gyűlünk össze ünnepekkor, hogy jó pofizzunk, és utána meg mindenki irigykedik a másikra, meg hasonló. Tehát az a lényeg, hogy valami, itt amiről nem beszél ez az illető, a családdal van összefüggésben, még hozzá olyan értelemben, hogy ő egészen mást szeretne, mint amit jelenleg megél, megtapasztal a családdal összefüggésben, és nagyon bízik abban, hogy az élet, a sors, az hamarosan rendet tesz ezen a téren. És megnézzük akkor a második sor, a másik fajta kártyát, ahol kijött a botokásza, az érmék hármasa és az érmék nyolcasa. És azt gondolom, hogy ezek megint passzolnak hozzá, mert ugye itt ő szeretne egy változást. Egy változást, amihez az égiek segítségében reménykedik, és ennek következtében megérkezne az az új lehetőség, az az új életminőség, amit itt a botok ásza jelent, vagy mutat, és ha megnézitek ezen a képen, ott van a pillangó. A pillangó, aki egy friss energiát hoz be. Itt van a virágok, a tavaszi virágok. A májusfa jut eszembe róla, tehát, hogy olyan, mint amikor a májusfával ünnepeljük azt, hogy végre elindul egy pezsgő, új életszakasz, amikor elindulnak a virágok, a természet igazából elkezdi
megmutatni a gyönyörűségét, és ő ezt reméli, hogyha itt megtörténne ez az átalakulás, akkor elérkezne ehhez a fázishoz, és itt találna olyan partnereket, akivel együtt tudna dolgozni azon, hogy ez az újfajta élet, ez az újfajta megközelítés, az sokkal inkább hozzáillő legyen, mint ami jelenleg van. És ez az, amiről ő nem beszél, hogy tulajdonképpen itt a felső sor az, amit ő titkol, ezek már inkább a vágyairól beszélnek, a középső sor, hogy az hogyan valósulna meg. Hogy itt jönne ez az új kezdet, ahol esetleg mással is együttműködne, például veled, akinek ezt nem mondja el, vagy bárki mással, hogy ő hajlandó lenne együttműködni, sőt, itt az érmék 8-asával ő hajlandó lenne ebbe rengeteg munkát beletenni, tanulni ezért, tényleg sok-sok energiát és mindenféle dolgot beletenni, ami szükséges lenne ahhoz, hogy ez megvalósuljon, mert ő erre vágyik, hogy ez megtörténjen, és ezt lehet, hogy nem mondta el, és nem is beszélt erről még senkinek sem. Hát most akkor láthatjuk, hogy ez az, amiben ő reménykedik. És akkor, ha megnézzük ezt a sort itt, akkor láthatjuk azt, hogy a következő lapon azt mondja, hogy bízik az isteni igazságszolgáltatásban, illetve az isteni időzítésben pontosan az égiek és az isteni időzítésben. Ez megint csak nagyon-nagyon is illeszkedik ehhez, amit itt az előbb mondtam, hogy ő várja, hogy az égiek segítsenek, és közbeszóljanak, és valamit tegyenek az ő érdekében, mert neki erre nagy szüksége van. A másik kártyán azt mondja, hogy attól tart, hogy ez a te utad, és ezt neked egyedül kell végigmenned ezen az úton. Bár itt arról beszél, hogy bízik az isteni igazság, megint az isteni igazság szolgáltatásban, ez nagyon erős itten, úgy látszik, az isteni időzítésben, de mégis úgy érzi, hogy ez neked egyedül kell végigcsinálni, mert mégis ott van benne a kételj, ott van benne a kétség, hogy ő szeretne változtatni. Nagyon bízik az isteni időzítésben itt ezekről, amit beszéltem, de mégis ott van a háttérben az, hogy ő fél attól, hogy ez ő nem része az életé, vagy a te utadnak, és te egyedül fogsz tovább menni nélküle. És a következő lapon pedig az szerepel, hogy elvakította őt a saját egója, amikor megbántott téged, vagy amikor téged olyan helyzetbe hozott, hogy ezzel számodra fájdalmat okozott. És ez egy beismerés, ez megint ehhez tartozik, amikor kétségei vannak afelől, hogy a ti, vagy veled kapcsolatosan ő lehet őszinte, vagy erről beszélhet-e valaha neked a dolgokról őszintén, de itt, mintha arra eszmélne rá, hogy neki
az egója az túlságosan eluralkodott az életén. De mondjuk nem is csodálkozom ezen, hogy túlságosan eluralkodott, hogyha látom itt ezt, hogy ő mennyire olyan életet élt, hogy másoknak akart megfelelni, és a saját kívánságát azt nem vette figyelembe, azzal nem foglalkozott, hanem azt háttérbe szorította. És ezt a háttérbe szorított egyéniségét, egóját, ezt így tudta kompenzálni, hogy esetleg téged nem vett figyelembe, hogy téged ugyanilyen módon háttérbe szorította, vagy a te igényeidet. Úgyhogy ezt mondaná el, hogy ezért ő bocsánatot kér, elnézést kér, hogy téged nem olyan szinten kezelt, ahogyan azt megérdemelted volna, de őt elvakította a saját büszkesége, egója. És úgy látom, hogy ezek most megint valahogy összefüggtek, valahogy úgy látszik, hogy jól jönnek ki mindig ezek a lapok. Ami engem mégis reménnyel tölt el, annak ellenére, hogy ez a két lap, vagy két utolsó kártya, ez ilyen nagyon lemondónak tűnik, ez a középső lap, tehát minden irányból a középső lap, ez a érmék hármasa, amelyik az együttműködésről szól, és ez a nagyon pozitív, végkifejletett, sejtető, előrevetítő, ígérő lap, az érmék hármasa, és itt is azon az látszik, mint amit ezen is, hogy ő ezért az együttműködésért, ezért nagyon sok mindent hajlandó megtenni, nagyon sok mindent hajlandó tanulni, időt, éjszakát, nappalt rááldozni, kikotyvasztani, úgymond különböző bájitalokat, csodaszereket ahhoz, hogy ez működjön, ha megtörténik az isteni segítség, ha fordul a szerencse kereke és az isteni igazságosság az végre meghozza már azt az elégtételt, amire ő régóta vágyik. És megint itt a szemközti sarokban látszik az, hogy ő bízik az isteni időzítésben és az isteni igazságszolgáltatásban. Úgyhogy ez az, amit nem mondott el neked még valószínűleg, vagy most ezt mondaná el, hogy nincsen jó helyzetben, de nagyon vár arra, hogy ebből kirángatja a sorskereke, és kap hozzá segítséget, mert benne megvan az elszántság, benne megvan az elkötelezettség az irányába, hogy ebbe ő munkát, energiát tegyen, beletegye a szívét, lelkét, még akkor is, hogyha időnként ő elbizonytalanodik, és nem remél annyit a jövőtől, mint amennyit tehetne. Mert hogy itt van a botokásza, ami egy nagyon csodás új kezdetnek a lehetőségét, az ígéretét jelzi. Tehát azért mondom, hogy benne van ebben az egészben az ígéret a jövőre vonatkozólag. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál és megnézted a kirakást. Remélem valamiféle reménységet neked is adott, vagy valamiféle visszaigazolást a gondolataiddal kapcsolatosan. Ha egyéni kivetést kérsz, akkor a leírásban megtalálod az elérhetőségemet, oda kérlek írjál, és akkor meg tudjuk beszélni, hogy mit, hogyan, mikor. Emlékeztetnélek benneteket arra, hogy energetikai kezeléseket kezdtem el, erről is találtok a leírásban bővebbet. Igen, és akkor amit még mondanék, hogy
Kommentekbe kérlek írjátok meg, hogy történt-e valami ilyen veletek, amire ő itt hivatkozik, hogy ő megbántott titeket úgy, amikor túl nagy volt az ő egója. Vagy esetleg fontolgatjátok-e, hogy nélküle mentek tovább. Erről esetleg megírjátok, hogy mit gondoltok ti. Egyáltalán elgondolkodtok-e azon, hogy nélküle mentek tovább, vagy még adtok neki esélyt, vagy tisztában voltatok-e ezzel, hogy ő ilyen dolgot rejteget magában. Szóval köszönöm, hogyha ezt így megosztjátok velünk, köszönöm a lájkot és a feliratkozást is, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!